Van-e valami garancia, doktor úr szerint, hogy a készen kapható kutyatápokban tényleg az van, ami a dobozukra van írva? Tisztelettel P. József. Ez egy visszatérő kérdés, és jó kérdés. A tápgyárak azok kicsit úgy működnek, mint az autógyárak. Az autókat is a konkurens cég folyamatosan ellenőrzi, vizsgálja. Egy A helyen előállított táp, az a B helyen, egy másik tápgyárban folyamatosan ellenőrzik, mert rá akarnak mutatni a konkurencia esetleges hiányosságaira. És ez oda-vissza igaz. Ennek következtében, mivel ennek ilyen hihetetlen kultúrája van, ennek következtében maga a tápgyár, aki előállítja a tápokat, az kifejezetten odafigyel, és nagyon komoly munkát tesz bele a gyártás során és az ellenőrzés során, a folyamatos ellenőrzés során, hogy az a tápérték, ami oda rá van írva, az valóban benne legyen, az az anyag, ami rá van írva, az valóban benne legyen a tápban, olyan mennyiségben, ahogy. Itt viszont arról is kell beszélni, hogy tápgyár és tápgyár között, cég és cég között sajnos vannak minőségű különbségek. Ismerünk olyan egyszerű üzemeket, ahol egyszerű összetétellel, kvázi egyszerű tápok készülnek, ott a minőség ellenőrzés, az anyagoknak a minősége, amiből készül a táp, nem olyan mértékben ellenőrzött, mint az olyan nagyobb tápgyárakban, ahol erre kifejezett hangsúlyt tesznek. Nyilvánvalóan valamiféle orientációt a tápnak az ára is jelenthet, hiszen a nagyon olcsó, a feltűnően olcsó tápok azok nagy valószínűséggel kevéssé ellenőrzöttek, és általában akár azt a helyzetet is előidézhetik, amiről itt rákérdezett a kedves betelefonáló, SMS író, hogy lehet-e belőle baj. Igen, általában a nagyon olcsó táv az túl zsíros, nagyon nagy mennyiségű zsír van benne, az alapanyagok azok esetlegesek, esetleg olyan ellenőrzetlen helyről valók, amelyekben akár hiba is lehet, nem egyforma a táp, nem homogén a táp, az egyik sarzs nem pontosan egyezik meg a másik sarzsal, az azt jelenti, hogy az egyik munkamenetben elkészült táp nem pontosan ugyanolyan lesz, mint a másik munkamenetben elkészült táp. Ellentétben azokkal a tápgyárakkal, amelyeknél a minőségi alapanyagok és a folyamatosság, a folyamatos ellenőrzés és az állandóság az egy komoly kritérium, amelyet folyamatosan fel tudnak mutatni mindennapi ellenőrzéssel, tehát ezekben viszont meg lehet ezekben az értékekben hinni lehet. Ezek a tápok viszont magasabb értékűek és drágábbak természetesen, mint a legolcsóbb, legegyszerűbb, hát manufakturális szinten összeállított tápok.